Sajnos nem tudom. Nem baj. Most legalább búzsál valami nagyon férfiasat csinál. Ez nagyon férfias. Jaj, de hogy Nagyon. Majd van Petőfinek egy olyan verse, ha férfi vagy, hát légy férfi. Hát ez pont nem illik rá. Nem lesz ide rendesen. Vasporttal mindened? Nincs. Ez szélál. De bénák vagytok. Olyan bénák vagytok, mint anya. Kérjek még ilyen sportoltával. Nem tudom, mi a jó benne. Nem látom az értelmét. Hát én sem. Ugye tudod, hogy amit most így elbeszélünk, az benne lesz a videóban, mert felveszik. Ne haragudj. Nem baj. Jaj, ez nagyon férfias volt, apám! Apám. És még élvezi, hogyha magát nézheti, érted? Ez a gyerekem nem normális. Essél el! Ez majdnem én. Hát, ez szar volt! De béna vagy! Hallod, egyszer el is eshetnél, mondjuk buffent veszettél egyet. Ez nagy. De béna vagy!